hát üdvözlünk mindenkit! Kibulisztuk magunkat tegnap, Valóznakon. Volt egy ilyen kis búcsúbuli, blues koncert, minden. 7 Seconds in the Future. Hallani így? Szél. Aztán most vettünk matricát, tankoltunk, és nem más fog következni, mint egy Cessna 172-es vezetése, átejtése, lehetőségeihez mérten képességeinek kipróbálása. Úgyhogy Budaörs reptér, az útvonal, onnan jelentkezünk. Zseni kamerázik. Tartsatok velünk! Megérkezett. Na hát itt vagyunk. Megmondta ez a csaj is itt. Úgyhogy most beváltjuk a szülinapi ajándékomra kapott kupont. Itt már van mindenféle repülő. Meg megnézzük, hogy rongálták meg ezt a malévos gépet, meg hogy itt hol tudunk megállni, mondjuk itt. Aztán körbenézünk. Ott a jó öreg kis likettes, az utolsó működő malévgép. Ez még a Médi Hungária elején is volt, meg azt itt forgatták, ott állnak a kis komcsi katonák film elején. Gyönyörű időnk van, úgyhogy Dani papát megkeressük, valahol biztos itt van. Aztán mehetünk. Just videó lesz? Látod? Hello. Persze. Ja. Mehetne a Skopesbe is, de Hát, ezzel a vassal jött ott mi. Szépen. Utána mennek innen kirándulni. Most pedig bemegyünk a körépületbe és beregisztráljuk magunkat. Én be vagyok tojva.
Jó volt ez. Tényleg ilyen kis 2 mm-re kellett amúgy irányítani, nagyon érezni. Aha. Te érzed Jó az volt, ér. láttunk mindent, Szuper volt. más repülőket is. Jól éreztétek magatok? Aha. Szalai Top Gun Bence. Highway to the Danger Zone. Na hát repülés pipa, úgyhogy gyorsan le is folytjuk egy ilyen kis hideg üdítővel, kaptunk egy ilyen kis oklevelet is. 10 perc elmélet, 20 perc gyakorlati oktatás. Még egyszer köszi mindenkinek, aki részt vett ebben a meglepiben. Papa zseni. Sziasztok! Iratkozzatok fel!